Országszerte megemlékezéseket tartottak a Dóni katasztrófa 75. évfordulója alkalmából. 1943. január 12-én a szovjet vörös hadsereg megindította támadását a Donkanyarban. Ennek következtében a 207.000 fős második magyar hadsereg mintegy 100.000 katonája vesztette életét. A nyíregyházi koszorúzást a megyeházánál szervezték. A megemlékezésen Baracsi Endre, a megyei közgyűlés alelnöke is részt vett, aki kiemelte, fontos, hogy a következő generáció is tudja, mi történt 75 évvel ezelőtt. Nyugodtan mondhatjuk, hogy ez egy hatalmas tragédiája a magyar nemzetnek, egy olyan seb keletkezett a magyar nemzet testén, amely soha nem fog begyógyulni. És mégis nekünk az a feladatunk, hogy erre emlékezzünk folyamatosan. És az emlékezésnek úgymond kettős funkciója van. Egyrészt nagyon fontos az, hogy az utánunk következő generációk, a fiatalok folyamatosan tudják, tartsák kézbe az, hogy mi is történt ezelőtt 75 évvel. És ennek az a jelentősége, hogy amíg emlékezzünk, addig sokkal nagyobb az esély, hogy ilyen és ez hasonló tragédiák ne történhessenek meg. Másik az emlékezésnek a második aspektusa pedig az, hogy a hőseinket soha nem szabad elfelejtenünk, mert ők azok az emberek, ők voltak azok a katonák, a honvédek, ugye ez a szó, ez nagyon sokat mond, akik a legfontosabbat áldozták Magyarországért, a magyar nemzetért, az életüket. A magyar történelem egyik legnagyobb vesztesége volt a Dóni katasztrófa. Korábban a trianoni veszteségről is tilos volt beszélni, azonban a magyarság igaz történetét minden korban, minden korosztálynak meg kell ismernie. A trianoni társaságnak ez a továbbadása, a küldetése, tette hozzá Dolmai Árpád, a szervezet elnöke. Igazságtalan és törvénytelenül csonkították meg Magyarországot. Nem tették lehetővé, hogy népszavazásokat tartsanak. Egyszerűen éppen azt hiszem, hogy Masaryk, az első csehszlovák köztársaság elnöke mondta, hogy ha népszavazást tartanak, akkor nem jön létre Csehszlovákia, mert ugye a felvidéken is még a szlovákok sem szavaztak volna az elszakadásra. Tehát ez a feladatunk, hogy elmondjuk, hisz sokáig, 45 évig tilos volt Trianonról beszélni, viszont tiszta vizet kerülten a pohárba, és tudja mindenki, hogy mi történt, miért történt. A Trianon Társaság eddig 4 emléktáblát állított Nyíregyházán, idén pedig további a felavatását tervezik a városban.